Szerény kezdetekből hatalmas dolgok válhatnak valóra. 1820 tavaszán egy fiú eltűnődve megállt egy csendes ligetben. Választ keresett. És a hit magja gazdag talajba hullott New York állam nyugati felén. Idővel kivirágzott, majd gyümölcsöt hozott. Felnövekedvén pedig betölti az egész földet. Milliók találnak megújulásra a Jézus Krisztusba vetett hit által, és mindez egyetlen hittel tett lépésből eredt. Joseph, segíts! Elsüllyedek! Megcsúsztam. Az 1805-ös esztendőben születtem. Drága jó szüleim nagy gonddal oktattak a keresztény hitre. Köszönöm, Catherine. Tegnap azt olvastuk János evangéliumából, hogy úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta. Hogyha valaki hiszen ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Ne feledjétek, gyerekek, nincs más útja a szabadulásnak, csak is Jézus Krisztuson keresztül. Drága Urunk, a nap végén most egybegyűlt a családunk, hogy imánkban megköszönjük néked azt a sok áldást, melyet kezedből kaptunk. Édesapám keményen dolgozott, hogy el tudja látni népes családját. Húzza! Húzza! Vigyázzatok, fiúk! Hull a fa! Aztán jó, magas és erős legyen. A család ellátásához minden dolgos kézre szükség volt. Már korai ifjúságomtól kezdve elmémet komolyan foglalkoztatta a lelkem jóléte. A környéken, ahol éltünk, szokatlan vallási nyugtalanság lett úrrá. Nagy tömegek csatlakoztak a különböző vallási felekezetekhez, ami jelentős zavart és széthúzást okozott, hiszen valamennyien síkra szálltak hitük védelméért. A szél előtt, és mint a pelyva, amelyet horgószél... Testvéreim, elnyertétek a szabadulást! Igen! Közületek hányan szabadultak meg? Előtt. Ki az közületek, aki megszabadul? Mit jelent, hogy szabadulás? Aki kér. Kérjetek... Én magam is szeretném megtudni. Isten újra meg újra kijelentette a Szentírásokban, hogy a bukott ember nem szabadulhat meg. Csak Isten menthet meg bennünket, de csak ha ő is úgy akarja, hogy szabadok legyünk. Ki ragadja hát meg az ő karját, mikor felé nyújtja? Isten kegyelme elegendő ahhoz, hogy minden bűnöst megszabadítson. Fivéreim és nővéreim, van-e hát hitetek? És kívántok-e bizonyságot tenni hitetekről az Úr előtt? Apám, Igen? honnan tudhatjuk, hogy megszabadultunk-e? Nem hiszem, hogy Isten csak néhány gyermekét kívánná megváltani. De abban hiszek, hogy tudhatod, hányadán állsz vele. Emlékszel arra, amit a Biblia mond, hogy kérjetek és megadatik néktek? Ha igaz hittel kérünk, Isten megmutatja, mit kell tennünk. Édesapa miért nem tart velünk? Apádnak nagy hite van, William.
Csak épp másként mutatja ki, mint némelyek. Na már most, ha téves tanokat fogadsz be, és hamis egyházhoz csatlakozol, dermesztő sötétségben telik majd az egész életed. Így hát felvilágosítást kell nyerned, hogy melyik felekezet áll legközelebb az igazsághoz. És ahhoz az egyházhoz kell csatlakoznod. De honnan tudhatjuk, hogy melyik tan az igaz? Istentől kell választ nyernünk. Ember ezt a tudást nem adhatja meg. Ahogy el sem veheti. A Biblia, Joseph, azt tanítja, hogy egy az Úr és egy a hit. Akkor miért nincs egyetértés a tanokban? Mind igyekszünk azt a választ megtalálni, ami nekünk megfelel. De nem csak egy válasznak kellene lennie, amely mindenkinek megfelel. Olyan nagy volt az űrzavar a különböző felekezetek között, hogy lehetetlen volt egy olyan fiatal egyénnek, mint amilyen akkor én voltam, biztos elhatározásra jutni, hogy kinek van igaza és ki téved. Így. Látod? Így kell csinálni. Palmyra polgárai! Ma ünnepeljük nemzetünk szabadságának évfordulóját. A szabadságot, melyet atyáink oly sok vér és könny áll... Joseph, tartsd rajta a szemed ezeken. Hozott még egy kis mézes kalácsot. Jó ideje nem láttalak az egyházban, Joseph. Csak igyekszem megtenni, amit tanácsolt. Eldönteni, hogy melyik tan igaz. Vagy úgy? Nos, óvakodj a büszkeségtől, fiam. Lelked üdvössége a tét. Tudva azt, hogy Isten nem lehetett ez zűrzavar okozója, elhatároztam, hogy nagyobb mélységében fogom megvizsgálni az ügyet. Az én lábamnak szövétneke a te igéd, és ösvényemnek világossága. Joseph! Túl sokat gyötröd magad. Én csak igyekszem azt tenni, ami helyes, Ávi. Tudom. A zűrzavar ezen időszakában elmémet komoly gondolatok foglalkoztatták, és mély nyugtalanság gyötört. Mégis távol tartottam magamat mindezen felekezetektől. Habár amikor csak alkalmam volt rá, elmentem különböző gyűléseikre. Kérjetek, és adatik néktek. Keressetek, és találtok. Zörgessetek, és megnyittatik néktek. Mert aki kér, mind kap, és aki keres, talál. És az zörgetőnek megnyittatik. Több liszt kell. Ideje mennünk, fiúk. Gyertek. Ha hiszünk abban, hogy Isten megválaszolja az imákat, azzal abban hiszünk, hogy nem ő irányít, hanem őt irányítják. Őt irányítják az emberek imái. Én állítom, hogy Isten azért adta nekünk a gondolkodás képességét, hogy használjuk azt. E szócsaták és a vélemények viharában gyakran azt kérdeztem magamtól, mit tegyek? E sok felekezet közül vajon melyiknek van igaza? És ezt hogyan tudhatnám meg? Alvin, te mit gondolsz? Nos, apánk szerint az egyetlen igaz választ Isten adhatja meg. Az Úr a maga módján válaszol majd, Joseph, és a maga idejében. De válaszolni fog. Ha azért ti tudtok a ti fiaitoknak jó ajándékokat adni, mennyivel inkább áld a ti mennyei atyátok jókat azoknak, akik kérnek tőle.
Ha pedig valakinek közületek nincsen bölcsessége, kérje Istentől, aki mindenkinek készségesen és szemrehányás nélkül adja, de kérje hittel. A Szentírásnak egyetlen része sem szólt soha nagyobb erővel az ember szívéhez, mint akkor ez az enyémhez. Úgy tűnt, nagy erővel hatolt szívem minden érzésébe. Újra meg újra átgondoltam, tudva, hogy ha valakinek bölcsességre van szüksége Istentől, hát az én vagyok. Mert nem tudtam, hogy miként cselekedjek. A mindenható azt mondja, hogy örök szabadulásunk. A különböző vallási tanítók egyazon szentírás részt is oly eltérően értelmezték, hogy megfosztottak a reménytől, miszerint a kérdésre majd a Biblia alapján választ találok. A Szentírás szerint. Idővel arra a megállapításra jutottam, hogy vagy sötétségben és zavarban kell maradnom, vagy pedig úgy kell tennem, amint Jakab utasít. Vagyis Istentől kérni. Miután félrevonultam arra a helyre, melyre korábban menni szándékoztam, és magamat egyedül találtam, letérdeltem, és elkezdtem feltárni Isten előtt szívem vágyait. Egy fényoszlopot láttam pontosan a fejem felett. A napnál is ragyogóbbat, lefelé ereszkedett, még nem megpihent rajtam. Amikor a fény megpihent rajtam, két szemét láttam felettem a levegőben állni, akiknek ragyogása és dicsősége leírhatatlan volt. Egyikük hozzám szólt a nevemen szólítva, és ezt mondta, a másikra mutatva. Joseph, ez az én szeretett fiam. Őt hallgassd. Azért fordultam az Úrhoz kérésemmel, hogy megtudjam az összes szekta közül, melyiknek van igaza. Azt a választ kaptam, hogy egyikhez sem szabad csatlakoznom. És még sok más dolgot is mondott.
Anyám! Manapság már nincsenek olyan dolgok, mint látomások vagy kinyilatkoztatások. Nem hibáztatok senkit csak, mert nem hisz nekem. De láttam. Ha nem magam tapasztaltam volna meg, én sem hinném el a saját történetemet. Megjelent nekem. Az azonban mindazonáltal tény volt, hogy látomást láttam. Ne fecséreld ilyenekre az idődet. Tényleg láttam egy fényt. És annak a fénynek a közepében láttam két személyt. Soha senkinek ne beszélj erről. És ők valóságosan beszéltek hozzám. Tudtam ezt. És tudtam, hogy Isten is tudja. És nem tudtam megtagadni. Hét évvel később. Bármely munka igazsága az abból eredő áldásokban mutatkozik meg. Látom, jókora zsákbúzát cipelsz. Josephet Isten hívta el, és nagy munkát bízott rá. Az Úr egy új szentírást nyilatkoztatott ki általa. Egy feljegyzést, mely tartalmazza az evangélium teljességét. Nem adatik más név, mely által szabadulás... Isten ajándéka és hatalma által lett lefordítva. Csak is Krisztus a mindenható Úr nevében. És mint a Mormon könyve került kinyomtatásra, mely egy másik tanúbizonyság Jézus Krisztusról. Nos, Mr. Smith. Kész a mű. És ha őszinte szívvel, Krisztusba vetett hittel kérdeztek, akkor ő a Szentlélek hatalma által ki fogja nektek nyilvánítani ennek igazságát. És a Szentlélek hatalma által minden dolgot illetően tudhatjátok az igazat. Élő prófétáján keresztül az Úr visszaállította egyházát. Most, hogy egyházzá alakultunk. Az evangélium teljessége a maga gyönyörű egyszerűségében újra elérhetővé vált. Tehát én, az Úr, ismerve a csapásokat, melyek a föld lakóit érik, szólítottam ifjú Joseph Smith szolgámat, és szóltam hozzá a mennyből, és parancsolatokat adtam neki, hogy evangéliumom teljességét hirdethessék a föld széleinek.